Sziasztok! Ez a videó azért készül, hogy egy pár mondatban megfogalmazzam, hogy miért fenyő árhidalókat használunk, és miért nem akácot, vagy miért nem Proterm árhidalót. Tehát most láttok itt egy belső árhidalást, ezek belső falak, itt 3 darab 15x15-ös van összefogatva menetasszárakkal, 12-esre, ugye emlékszem, itt pedig 2. Az első dolog az, hogy azért nincs akáccal, mert nem állt rendelkezésre száraz régi akácgerenda, nagyon ritkán áll lehetőségünk arra, hogy azt építsük be. Ha nyers akácot választanánk, akkor arra mindjárt visszatérek, hogy miért nem jó. A másik pedig az, hogy ez így ebben a kialakításban kerámia árhidalót berakni, szerintem teljesen felesleges, és nem gondolnám azt, hogy ez így ebben a formában ne véne el feje fölött egy pásó téglát, meg ezen talán egy gerenda terhel. Én azt gondolom, hogy ez így megfelelően van megcsinálva, ez is, itt a másik is. Megmutatjuk erről az oldalról is, tehát így néz ki. Ez normálisan ki van faladva, vissza van bontva. Ha lenne rendelkezésre állva a normális, egyenes akác régi árhidaló, akkor nyilván azt raknánk be. De mivel nincs, így nem szoktuk a görbéket, a régieket berakni, korhattakat, csak azért, hogy akác legyen. Aki meg azt mondja nekem, hogy kerámia árhidalót tegyünk be, Proterm árhidalót, vagy ellenmagas árhidalót, az meg nem jó. Tehát, hogy ez az árhidaló még mindig jobban működik, mint a Proterm árhidaló, és külső oldalon pedig teljesen felesleges. Tehát, hogy ott van egy bejárati ajtó, nem nyújtunk még hozzá, valószínűleg nem is fogunk. Na most külső oldalra, ha berakunk Proterm árhidalót, az csak úgy érdemes, ha szigetelve lesz az épület. Ez az épület ez nem lesz. És hogyha ezt most megnézitek, én szerintem ez így, ha valaki nem csak kötekedni akar, és minimum így megcsinálja az árhidalásokat, ettől csak jobban lehet, ezt elfogadom, akkor szerintem nem jó nagyon mellé. Na most ugye itt van egy másik, ez egy kiváltás volt, egy 90-es nyílásból csináltunk egy 190-es nyílást, és be van téve 3 darab 20 magas, 15 széles árhidaló, ebből lett egy 190-es szabad nyílás. Na most ugye, hogy felettem egy 3 gerenda, azt most éppen még meg fogjuk erősíteni, még nincsenek készen, de viszont ezek a gerendák alatt a sárgerenda szintén ott van, ami a 2 falon fekszik fel. Tehát, hogy az is visz terhet, átadja ugye ennek a 3 árhidalónak, ami szintén olyan erős, hogy egy teherautót elbírna. Ez is szintén össze van fogadva 3 ponton 12-es menetasszárakkal, téglával aláfalazva. Tehát, hogy az ellenmagas árhidalónak önmagában akkora súlya van egy darabnak, hogy indokolatlanak tartom beépíteni egy ilyen épületbe azokat a építőelemeket. Az, hogy a vakolat lereped róla, az nem igaz, mert ugye erre mindig szoktunk tenni, mint mindenki más, egy vakolat hordozó nátszövetet felszögölünk, és akkor azt vakoljuk le. Tehát az kell rá. De erre direktbe vakolat nem megy soha. Ne is menjen. És hogyha mi ide cseppentünk el az építkezésre, már valakik elkezdték villanyszerelést is, aztán nem is foglalkozunk vele, meg már csináltak itt ablakjavításokat. Tehát mi az árhidalókat csináltuk eddig, meg lebontottuk ezt a kóró mennyezetet, majd csinálunk vele valamit, még azt nem tudom, hogy mit. Tehát, hogy az árhidaló beépítésre visszatérve, hogy akinek ez akkora fájdalmat okoz, hogy mi így csináljuk meg, akkor az ne nézze, vagy csinálja, amit akar. De azt gondolom, hogy a hozzáértő emberek, akik engem ismernek, nem kommentálták és nem fikázták a munkáimat, és nem azért, mert engem nem akartak bántani, hanem meggyőződésem arról, hogy úgy voltak vele, hogy ez így rendben van. Na most, hogyha akácgerendáról beszélünk, hogyha ugye azt mondják, hogy akkor tegyünk be új akácgerendát, akkor mutatom, hogy mit csinál az új akácgerenda, ami 1 éves száradt. Tehát itt lett csinálva
egy ilyen nyíláskiváltás, azt nem mi csináltuk, ezt a tulajdonos csinálta magának, ezek 1 éves szállított akácgerendák. És összeálltak fogatva, mint látjátok, mert akkor erő van benne, hogy széthasadt. És akkor mutatom, hogy hasadt szét. Tehát így. Így hasadt szét. Így. Látszik? Tehát, hogy annyira kitért a síkjától, mert egyszerűen olyan feszület van benne, hogy megpróbálták összehúzatni ilyen 18-as, vagy nem tudom hanyas menet szálakkal, de nem sikerült. Tehát, hogyha ezt én beépítem áthidolónak, akkor az le fogja dobni a vakolatot. És onnastól kezdve az akkor már fog mozogni. Tehát, hogy mivel nem áll rendelkezésünkre megfelelő minőségű, száraz, régi akác áthidaló, így ezek a fenyőgerendák ilyen keresztmetszetben, így elhelyezve, ennek meg kell felelnie. Úgyhogy nem is lesz többet ilyen videó, mert én nem szeretek így videózni, meg magyarázkodni sem. Ezt csak azért csináltam, hogy akikben kételj merül fel, hogy ez így nem jó, akkor az győződjön meg arról, vagy kérdezzem meg más szakembereket, akik jártasok ebben a témában, hogy ez jó-e így, vagy nem jó ez így. Tehát azért tartom így rajta a kamerát, hogy lássa mindenki. Még egyszer mondom, hogy nem villanyszereltünk és nem csináltunk semmi más, tehát az most azért van lebontva a csövek, mert le kell bontanunk a stukkató mennyezetet, ilyen kórok voltak felfogatva, majd csinálunk vele valamit, és akkor vissza lesz téve a villanyszerelés. De viszont ez szerintem ez így rendben van, és nem azért, hogy én most magamat dicsérjem, vagy bármi, mert semmi ilyen nincs a dologban, de ez így ki fogja bírni. Tehát annyi ki fog bírni, mint a ház. És az ellenmagas áthidaló visszatérve, tehát az meg egy borzalmas, indokolatlan, nehéz, nem idevaló dolog. Azt nem tudjuk nátszövettel vakolni, vagyis nátszövetet felfogatni rá. Ugye akkor a vályag vakolaton a poroterm áthidaló hogy fog megállni, nehezebben áll meg rajta. Nyilván, hogyha cementes vakolattal vakolnánk, akkor a poroterm áthidalón egy az egyben megáll a zsákos cementes vakolat. Ezen viszont nem az lesz, hanem mint látjátok, ezen egy tapasztás van, a régi tapasztás. Ezeket fogjuk majd nagy részben leszedni, amik rosszak, a többit pedig fent hagyjuk, és akkor kap egy vályogvakolatot egyben, az szépen el lesz simítva és le lesz meszelve, tehát hogy nem kompatibilis, még ennyire sem. Úgyhogy a fának meg pont ennyi előnye van, hogy rá tudjuk szögelni a nátszövetet. Úgyhogy ezt csak ezért csináltam ezt a videót, hogy nyugodtan nézzének bárki. Biztos, hogy van benne hiba, mert ugye a körülmények sem mindig egyszerűek, és sokszor rögtönözni kell, hogy mit, hogy oldjunk meg, mert azért itt, mikor egy ilyen bontás zajlik, akkor itt azért potyognak a téglák, meg szakad minden. Nyilván igyekszünk minden elővigyázatosságot megcsinálni, de akkor is vannak olyan problémák, amikre nem tudsz felkészülni. Nem mindig jönnek össze a magasságok a régi vályog téglával, a kisméretű téglával, vagy éppen nagyméretűvel. Ezért vannak ugye a fugában függőleges eltérések, próbáljuk, ahogy tudjuk bekötni, de ez nem mindig kivitelezhető, mivel ugye a vályog tégla magasabb, mint a tégla, és amint láthatjátok, azért 2 sor téglát raktunk fölé, alá is. Úgyhogy ha valaki ezt nem látja jónak, akkor ne nézze, vagy éppen csinálja másképpen. De hogyha így valaki megcsinálja nektek az áthidalót, akkor mondjuk azt, hogy nem muszáj pont elzavarni. Lehet, hogy megdicsérni sem kell, de azért elzavarni sem kell. De ennyit akartam ezzel a videóval mondani, mert itt van még egyszer rávilágítok erre a nyílás áthidalásra. Ez itt egy évet állt. Ez gyalult akác oszlopok vannak, azt szerették volna a tulajdonosség, hogy ez egy látszó dolog legyen, és ez folyamatosan 1 éve csak csavarodik, tekeredik, csináltak neki alapot, vízszigetelve, mindent megcsinálták, de folyamatosan mozog. És hogyha ez az elem itt, ez be lenne vakolva, akkor úgy dobnál a vakolatot, hogy folyamatosan vakolatot kellene javítani, ugyanis a fa abban olyan erő van, hogy nem bírod megállítani. Tehát, hogy itt van még a többi része is, így se csináltunk még az égvilágon semmit se.
tehát majd ezzel is lesz valami később, de ez csak azért, hogy lásson tisztán mindenki. Aztán én nem vagyok nagy videós, én nem szoktam videókat csinálgatni, főleg így, hogy alá beszélek, de ezt így tudtam megoldani. Aztán ennyit akartam mondani, mindenkinek jó napot kívánok!